Guten Morgen Sonnenschein, az Adorján Ignáckáék, és ez pedig a Finomliszt Lacikáék, és a névvel és arccal országvilág előtt vállalom. How many days are you on the road? 5 years. Olyan rég nem volt rajtunk esőruha. From Austria or Germany? Yes. De milyen jó, hogy nem oda mentünk. Ó, Szenegálból importáltátok a fekvőrendőt? Nagyapám mindig mondta, fiam, légy okos, mert hülye elég van. Száj- és körömfájás járvány van. Jó reggelt innen a hotelből. Egész jól aludtunk az éjszaka, minden rendben volt, már ettünk húskonzervet, kenyeret, Nutella már elfogyott a tegnap, és az este egy nagyon-nagyon ilyen kung fu stílusú mosdásban voltunk, úgyhogy arra gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy működik ez a sárga cucc. Nézd csak, a lényege az, ezt így benyomod, azt jön a víz. Na, úgyhogy Várjál, össze a vizet bele kell tegyen. Ja igen, mondjuk onnan, azt elfelejtettem, hogy nem csak úgy jön a víz, mint otthon a falból, hanem abból a kannából, ami mellesleg jó nehéz, ide felrakod, és utána így csinálsz. Nézd csak meg, így. És így. Tudom, most sokan megírják, hogy na, láttunk egy ilyet is. Most már egyre több ilyen kommentet kapok, hogy unalmas, meg minden. De mindegy, attól még Attól jó mosdani kell. attól még én meg kell mosakodjak, hogy ez nektek uncsi. Jó srácok, pakolunk, és utána mennyi van már? A 450? 458 458 km, de van szállásunk, nem mondom el, hogy milyen legyen meglepetés. Foglaltunk szállásra, nem biztos, hogy van. Jó, igen. Na, mosdok, csumi. Guten Morgen Sonnenschein. Elhagyjuk Cecen úr csodálatos városát. Jót aludtunk az éjszaka, de ezt már mondtam. A mosakodás izgalmas volt, a WC-ről ne is beszélve. Egy kicsi fa WC, vagy hát ilyen fémmel burkolt, mindegy, kinti WC. 2 talpnyommal, de olyan mély volt lent, hogy szerintem simán egy ilyen normál autógarázs méretű volt lenne a cucc. Néztem, hogy beletalálok oda esni, hát ki sem tudok mászni onnan, de szerencsére nem történt ilyen baj. Lássuk, hogy milyen lesz a mai táj. A tegnapi az lenyűgöző volt és meseszép. Az állapotom is kicsit mintha javult volna. Tegnap az jó, begyógyszereztem magam, plusz szeptogál a torkamnak, és remélhetőleg jobb lesz, mert azért az is nagyba hozzájárul az ember kedvéhez, hogyha kicsit beteg. De hát ez van. Olyan jó meg vannak emelve a Priusok, rendesen ilyen off-road Priusok. Ha megyünk, egyet tankolunk, mert 180 km-re van benzin, igazából lehet, hogy elég lesz, hogy kiérjünk a főútra, de úgy vagyok vele, hogy nem akarok rizikózni, nem akarok azért aggódni, van elég minden bajom, hogy akkor vajon lesz-e kút, nem lesz-e, azért eléggé elhagyatott helyeken jöttünk, láthattátok, és na, jobb ez így nekem. Bár valóban forgalmasabb útra megyünk, a táj remélhetőleg ugyanilyen szép lesz. Nézzétek meg, milyen látvány. Az éjszaka kimentem pisilni, olyan csend volt, és olyan gyönyörűen látszott az ég, mert ugye nincsen annyi fényszennyezés. Na, pár érdekes dolog Mongóliáról, 1,5 millió négyzetkilométer, hogyha jól emlékszem, és a lakosság több mint 80%-a Ulánbátorban lakik. Ez a hivatalosan a Föld egyik leggyérebben lakott országa. Kb. 70 millió állat él itt, tehát egy emberre minimum 50 vagy 100 állat jut, hogyha így számoljuk. Ez azért egy roppant érdekes tény így Mongóliáról. Szélsőséges időjárás, plusz 45-től akár mínusz 30, mínusz 40 fokig is, úgyhogy itt azért edzi az embereket az időjárás rendesen. És mai napig ugye nagyon-nagyon sokan ezt a nomád életmódot folytatják, jurtában laknak. A jurtát egy jól összeszokott csapat vagy család akár egy 1,5 óra alatt is simán lebontja és elköltözteti, és nincsenek határok, vagyis nincsenek kertek vagy ilyesmi, ami elválasztja így nagyjából a területeket. Jó, van egy pár persze, de nem olyan, hogy most ez akkor az Adorján Ignáckáék, és ez pedig a Finomliszt Lacikáék, és akkor ide ne gyere át a juhaiddal, na mindegy.
és lényeg az, hogy folyamatosan vándorolnak. Rengeteg sas van, amúgy élvezem, és ami még érdekes, egyet láttam, csak nem tudtam levideózni, hogy itt Mongóliában az a csel, hogy ha elpusztul egy állat, ott hagyják az útszélén, nem szedik össze, ugyanezt láttam Afrikában is, mert hogy a természet körforgásának tartják ezt is, tehát elhull az állat, jönnek a dögevők, megeszik, és visszatér igazából az élet új formájába, plusz nekik is van, amit egyenek, na, értitek? Úgyhogy ezek ilyen dolgok. Azt nem értem, ez a sok kamionos hol alszik, vagy mit csinál, de le vannak rakva a kamionok, és kezit csókolom, vagy nem vágom, hogy mi van. Járványhelyzettel most már nem értem, hogy mi van. Tegnap dokumentálódtunk, és egyik helyen azt írják, hogy ez a száj- és körömfájás van, a másik helyen pedig azt írják, hogy na, megint fürdetés lesz. Másik helyen pedig azt írják, hogy valamilyen himlő járvány van gyerekekre. Na, úgyhogy most már gőzöm nincs, de tényleg, hogy mi van, de valami van. Szerusztok! Itt a jó kis Berzinkút. Ittunk reggel egy kávét, de hogyha lesz valami energy drink, akkor azért lehet beütök egyet a szervezetbe. Amúgy otthon soha nem szoktam ilyen energiaitalokat inni, mindig csak, hogyha nagyon sokat kell menni, vezetni, vagy ilyesmi. De itt most úgy vagyok, hogy nem árt a plusz energia egész napra, mert mára is azért 6 óránk van, csak vezetés. Várja, 92. Új, 3-asban vagyok, bazd meg. Eldumáltam itt a sebességeket. Na srácok, this is the boat. Genghis Khan a falon. És lássuk, hogy van egy energy drink. Ó, ne van. Csak itt nem Red Bullnak hívják, hanem Red Starnak. És nézzek, hogy... Red Star. Nem kell nekem. Van. Né, van café latte, inkább azt veszek. Jó, na, Red Bull vagy Red Star? Nézd azt a bikát. Jó. Én egy ilyet veszek. Ez lesz a Speed. Speed. Én egy café lattét iszom. Telefontartók meg. Minden is. Colgate. Lássuk, mik vannak. Mindenné. Uborka, cukor. Minden játszik. Né, vannak kimcsis kaják. Meg komcsis kaják. Aha. Jól néznek ki. Na srácok, itt aztán tényleg most már minden van. Kakaó, Red Star, Jakobs, kávé, szalámik, minden. Na jó, ígyük meg ezt, menjünk. Na srácok, 80 eurócent egy liter benzin. Körülbelül annyiba kerül, mint Oroszországban per pillanat. Csak itt van, mondjuk azt tegyük hozzá, 92-es. Jó régi. De töltöttem bele Octane Boostert, úgyhogy... Na mert... Na srácok, tegnapi videóban láthattátok, hogy nem jött elő a kijelzőn a történet, és be is szartam szép magyarul, hogy mi van. Most pedig reggel nem csinálta, és most a kútnál megint. Úgyhogy kedves KTM-es meg Husqvarnás márkatársak, ha jártatok így, Attila már is elhagyta a vizét. Észre se veszi. Szóval, hogyha jártatok már így, akkor léci, írjátok meg, hogy mi a baj, vagy mi lehet a megoldás, mert fogalmam nincs. De reméljük, hogy megoldódik, mert ez így idegesítő lesz, hogyha én ott nem látok semmit, hogy mi van, meg hogy megyünk, meg hányan megyünk, meg ilyesmi. Na, de hát ez van. A motor menjen, aztán a többivel valami lesz. Nem mondok újdonságot, hogyha azt mondom, hogy ugye itt kezdte pályafutását Genghis Khan, és innen indult világ hódító hadjáratára úgy, hogy nem tudom, abban az időben, ez számomra mindig megdöbbentő, hogy abban az időben, amikor nem volt se internet, se telefon, se rádió, se e-mail, se, és így egy ekkora hatalmat
egy ekkora birodalmat össze tudod fogni úgy, hogy az is lehet, hogy több 1000 kilométerre volt a másik, aki simán végrehajtotta a parancsait, vagy ilyesmi, és Dzsingisz Kánról ugye azt kell tudni, hogy ő hozta össze a földkerekség mai napig is egyik legnagyobb egybefüggő birodalmát, azért ez nem kis teljesítmény. Tegnap mondtam, hogy hívott a Netflix, egy kicsit promózzam őket is. A Netflixen van a Marco Pólós sorozat, na azt érdemes megnézni, mert nagyon vagány, nagyon-nagyon-nagyon adja, és ugye Dzsingisz Kánról, meg Marco Pólóról szól. A táj ismét nem világi. Kicsit idegesít ez a kijelzős dolog, de hát mindig kell valami, amiért idegeskedni. Amúgy az az érdekes, tehát hogyha elfordítom a kulcsot, akkor áramot kapok, mert az Aochi indul, csak ez nem kezdett indulni, vagy ez a második alkalom. És már abba bízok, hogy legalább Oroszországig ne legyen baja, mert akkor, hogyha ott valami van, akkor az orosz ismerősök tudnak akár trélert küldeni, és Novosibirszkben is van KTM. Van nálam teszter, de nem tudom, lehet rádugom, hogy nézzem meg, hogy ad-e valami hibakódot, bár kötve hiszem, hogy erre valamit is adna. Na mindegy, 24 fok van, lehet egy kicsit jó lenne a kabát, de hamarosan melegedik, 3-4-10 van. Most már tényleg elvesztettem a fonalat, hogy akkor előre mentünk, visszamentünk, ide mentünk, oda mentünk az időbe. Én azt hittem, hogy ugyanannyi lesz az idő, mint Kínában, de talán egyel több. Valamiért a telefonom se állt rá a rendes órára, Attilának más mutat. Igazából tök mindegy, nappal megyünk, este alszunk. Ez a recept, itt van, eat, sleep, ride. Szépen gyűlnek a kommentek különböző témákba a videók alatt. Jó is, rossz is, szerencsére inkább jó, mint rossz. Vagy nem is rossz, hanem más, inkább úgy fogalmaznék. Viszont egy dolgot ne felejtsetek el, kedves nézőim, akár a pozitív, akár a negatív kommentelők, hogy bármi van, vagy bármit mondok, vagy bármit csinálok, vagy kéregetek, vagy unalmas, vagy ezt már láttad, vagy ez szar volt, vagy ez nem érte meg, vagy ez pont jó volt, vagy pont rossz volt, vagy akármi. Én csak egy dolgot tudok ehhez hozzáfűzni, hogy én ezt névvel és arccal országvilág előtt vállalom. A véleményem, a tetteimet, a cselekedeteimet és minden. És az, aki bármilyen jellegű kommentet ír, és leszid, leoszt, kéregetek, szégyeljem magam, nem is vagyok ilyen, román vagyok, akármi, mindegy. Neked könnyű, barátom, te be vagy bújva egy kb. A monogramodból alkotott profilkép mögé, egy XY felhasználó névvel, és ülsz valahol a kis szobácskádba, én pedig még egyszer mondom, névvel és arccal vállalom mindenért a felelősséget, amit mondok és teszek. Úgyhogy ez az apró különbség van közted és köztem. Na, de hát mindenki jöhet, csinálja nyugodtan, hát nincsen megszabva, hogy csak ennyien csinálhatjuk, vagy ennyien youtuberkedhetünk, vagy valami. Csak ezt kell tudni is, valahogy menedzselni, és az, hogy nekem vannak támogatóim, az valamilyen szinten az én érdemem, meg az én saját magam marketingelésének az eredménye, úgyhogy ezt azért még így megjegyeztem volna nektek. Aha, innen szedik ki a szenet, látszik is mondjuk, és az a sok kamion, aha, tehát a sok kamionra felrakják itt a nagy szénszállítmányokat, és azt viszik mindenfele, Kínába, meg mindenhova. Ott van a bánya, és gondolom ott fenn is valami érceket, vagy valamit bányásznak. Nem olyan jó a fékem azért, most már második napja. Lehet, hogyha úgy érünk a szállásra, vagy hónap reggel ki fogom cserélni, de legkésőbb, legrosszabb esetben is, hogyha kibírja Novosibirszkig, akkor ott mindenképp. Na, becsukom a sisakot, mert megtelünk szénporral. Nézzétek meg, az épület is milyen szenes, mocskos, az valamikor kb. Fehér lehetett. És 16 tonnát raksz, és mennyi a bér? Slowly into the silent night, an endless
like cuts from 1,000 knives. I hear you call, but I'm still stumbling in the dark, a silent howl. Amúgy azért van annyi Prius és mind jobb kormányosok, mert ahogy eljön az ideje, nem tudom most már hány év után, de Japánba le kell cserélni az autót, vagy nem szabad idősebb kocsid legyen, mint x év, fogalmam nincs. És mivel ide közel van Japán, ezért ide hozzák be Mongóliába. Itt már nincsen se szabályozás, se semmi, úgyhogy itt nyugodtan lehet csapatni még vele, amíg szét nem hull. Na, a dope mirror egy kicsit meglazult, úgy nézem ezen a vagányúton. Reméljük, hogy jó fele kanyarodunk. Megnézem én is a másikba. Nekem most úgy mutatja a Google. Hát ez tűnik főbb útnak mindaz. Na, fene tudja. Erre már a Google el is bolondult. As I dissolve into your arms, I waited now, seduced by a sweet mirror. Nem nagyon látok kábelt itt kifeszítve az oszlopok között, úgyhogy két lehetőség van, mivel tudjuk, hogy milyen modern és gazdag Mongólia, hogy az úton a felezővonalat is olajból húzzák, az is lehet, hogy wifi-s az áram, ez csak azért van, hogy tudják, hogy hol megy a wifi, vagy pedig, hogy elő van készítve, de még nem használják. Vagyis még nincs kész, na tulajdonképpen. Nem tudom, onnan mintha már rá lehetne menni arra az útra, amit itt a Google-ünk is mutat, fene tudja. Na ott most vajon mi van? Ott szerintem kavics van, ott már le kell valahol másszak, ha le tudok. De nem ilyen jó út volt itt végig, és mi mentünk ott azon a szaron. We could live or we could stay, so day to stay wide awake. I can't do this anymore, it's hurting like it never has before. We could live or we could stay, so day to stay wide awake. I can't do this anymore, it's hurting like it never has before. Na drága testvéreim, az útban emlékeztek arra az eltérőre, ahol kijöttünk az offroadról? Na, ott, hogy eltértünk balra, végre megváltozott az útirányunk, eddig mindig keletre jöttünk, és most visszafordultunk nyugat fele, úgyhogy innen most már hivatalosan is hazafele tartunk. Ha jól számoltam, olyan július 20-a körül kb. Hazaérünk, hogyha minden oké. Tehát azt jelenti, hogy még van 18 napunk hátra a kalandból. Még van jócskán. Azt mondja Attila, hogy 2018-ban még itt is offroad volt, és azért volt olyan nagyon hosszú Mongólián átmenni, mert azért nem tudsz menni százakkal. Láttátok, milyen offroadok vannak. Nem olyan durva, mint a Pamiron, hál' Istennek, de azért autóval is eléggé szar lehetett menni. Na, de most már elméletileg aszfalt lesz végig, gyakorlatilag pedig majd meglátjuk. The scar you left is like an open wound. I'm down and low. Don't wake me up, it's still too soon. I hear you call, but I'm still falling deep in love. Elérkezett a napi kvíz 1-es kérdés, hogyha már nemrég, vagy már gőzöm nincs, hogy mikor, de kérdeztem, hogy ki hány éves, akkor most írjátok meg, hogy kinek mi a munkája, mivel foglalkozik, lehet szakmája is, vagy jelenleg valahol tengődik, majd váltani akar, vagy ilyesmi. Kíváncsi vagyok. Lássuk, hogy milyen munkahelyek vannak itt a családba, a nézőközönségbe, a testvéreim az útban, csapatba. Na lássuk, írjátok meg, hogy ki mivel foglalkozik. Egy perccel később. Újabb tünet van Ragnar betegségébe, nem működik a tempomat. Olvastam volt valamit a fórumokon erről, de most már nem emlékszem, úgyhogy ma a szálláson egy kicsit ezzel kell foglalkozzak, hogy a kijelző is baszakodik, de köze van ehhez is tuti, plusz fékbetétet is kell cseréljek. Lássuk, leveszem majd az aksiról a szálat, hát ha segít, és rádugom a tesztert is, csak még van 312 kilométerünk addig, azt már valahogy bírja ki, aztán majd megnézem, hogy mi van. Na, hát
azért eddig elég jó bírta, reméljük most már kibírja hazáig. Hello. Nice to meet you. Where are you from? From Spain. Spain. Okay, okay. I thought from Alaska. Alaska. I come around the world. Yeah? How many days are you on the road? Oh, 5 years. 5 years. Oh, nice. Oh my God. Congratulations, my friend. Yeah. Congratulations. That's amazing. Oh, nice. So you already been in Alaska and now heading back to Spain or how? So it's a long way. Europe, border, Asia, Africa, Oh shit. America. How many kilometers you did? Now 79. 79,000. Oh my God. Ah, It's amazing. Congratulations. You're the real hero, not we with this. no, yeah. Good. Everyone. Everyone has his own Yeah. fight, yeah. The best is to travel, Yeah, and see the world. to move. Yeah. If you stop, you die. Yeah. 50 kilometers. I wait resting. I go to Mankan. Uh-huh. I know I come back to China border. Yeah, we came from China. Yeah. Yeah. Yeah, we came there. Okay. Goodbye, take care. Good luck. Baszki, a csávó 5 éve van úton, és világkerülő körúton van. Már volt Afrikába, Amerikába, most készül menni majd Kínába. Édes Isten, 5 éve! 75 000 kilométert biciklizett. Ezt fel tudjátok fogni? Mert én nem. Nagyon durva. Washed away and carried to your sweet embrace. I waited now. Azt a mekkora dögök, hé! Az igen. Oroszlánok, bakké. Na, szerintem lassan érkezünk Kovd városába, gondolom. Úgyhogy egyet majd tankolok, mert 180-ra elég még a benzinke. Aha. Megvolt a tankolás. Olyan hülye szaga van ennek a 92-es benzinnek, hogy semmi köze a benzinszakhoz. Töltöttem bele még Octane Boostert, és keresünk egy olyan benzinkutat, ahol legalább van egy market vagy valami, mert nem nagyon permetezés. Nem nagyon találtunk olyat, amelyikben van. Alpár! Alpár, nice to meet you! Goodbye! No, ezt is megbeszéltük. Oda néz, mennyi jurta! Itt még van egy kicsi város jurtából, azt a betyárját. Kemény. Na, megállunk majd valahol. S ha nem annyi. Seduced by a sweet mirage. We could leave or we could stay. State to state, wide awake. I can do this. Hoppá! Ott azért eső gyanús, nem is gyanús, hanem ott jó pajja az eső. Nem tudom, hogy arra kell-e mi kanyarodjunk, nem. Szerencsére mi abba az irányba megyünk. Nem akarom elszólni magam, de olyan rég nem volt rajtunk esőruha, azt se tudom, hol van a táskába, de komolyan. Reméljük, hogy nem is kell felvenni. Na, de hát ezekbe a tervekbe mi nem szólunk bele, ezt fentről intézik. Amúgy Priusokról jut eszembe, milyen érdekes, hogy egy-egy országnak mennyire megvan egy-két márka, amit használnak. Ugye ott volt Üzbegisztánban a Chevrolet, akkor itt van most Mongóliában a Prius. Kínát nem veszem ide, mert ott annyiféle autó volt, hogy nem fogalmat nincs. De például nézek, Albánia, Mercedes, Bosznia, Volkswagen. Írjatok még amúgy, napi kvíz! Írjatok még olyan országot, arra, amire többnyire egy vagy két ilyen nagyobb, akár ismert, akár ismeretlen márka jellemző. Nem tudom, a kamera visszaadja, de itt is rengeteg sáska van, nem olyan sok, mint annak idején Afrikában,
de vannak ilyen nagyok így körülbelül, ott is van egy. És mikor Attila elől megy, így felcsapja őket, azok a szerencsétlenek próbálnak repülni. Amikor én érkezek hátul 120-szal, én nem is lenne semmi baj, de amikor itt rajtam csattan egyet a Brubecken, olyan, mintha golyóval meglőnének, baszki. Úgyhogy legalább évren tart egy ilyen sáska-satt. Sáska-satt. Ez jó. Azt se tudom, hány napja nem volt rajtam ez a ricsa kabát, de megyünk oda fel a hegyekbe, úgyhogy még 28 fok van, de azért már, ahogy nálunk fele mondják, vékony faszú szél fúj. Nem baj, hogy felvettem, még be tudom húzni a szellőzőket, hogyha véletlenül kellene, de ez így most jó. Na még van 1 óra 50 perc, 137 km, se telefonja, se internet, úgyhogy nagyon off-gridbe nyomjuk. Hello! Alpar, nice to meet you. Ah, from Austria or Germany? You're from Romania? Yeah, but we are Hungarians. Yeah, we live in Romania. Ah, okay. Yeah. So, how is going in Mongolia? It's good? Good. Where are you heading? A little bit raining. Yeah? From there is no rain. From Ulaanbaatar? No, we are coming from China actually. Yes. So we wanted to go to Ulaanbaatar, but we heard a lot of bad news from Russia, regarding the petrol situation. And because of that, we decided to heading back to Russia and after go home. How the Enfield is working? Good? Slow, but no problem. Okay. So don't do big off-road because of the fork is breaking. Yesterday actually, 200 kilometers off-road. Uh-huh. Where, in Russia? Nem, it. Here, in Mongolia. North Mongolia, where we came in. It was completely crazy. Okay, guys, we are going. Good luck. Safe travel. Good trip. Thank you, you too. Bye-bye. Jut eszembe a gondolat, nem tudom, hogy ki ismeri, ki nem. Amúgy egyszer 90-nel elcsaptam egy ilyen juhot, képzeljétek el, a GS-se. Csak azt láttam a visszapillantóba, hogy egyszer a lába van a levegőbe, egyszer pedig a teste. Én is szinte oda csaptam magam. Na, de nem ez jutott eszembe, hanem az jutott eszembe, hogy ismertek mongol zenei előadót, mert én egyet igen, The Wu, tehát THE, ugye The WU, és van majd 2 számuk is, amit nagyon szeretek, az egyik a Juve, és a másik, most nem jut eszembe, na mindegy, a lényeg az, hogy még van hozzá a YouTube-on magyar felirat is, keressetek rá, hogyha szeretitek a metált, vagy az ilyen rockot, nagyon komoly amúgy ezek a torokhangok, ugye, ahogy ők énekelnek, meg minden, érdekes, és jó a ritmusa, sőt, valamelyik amerikai rockzenekar, most már nem jut eszembe melyik, készített egy közös zenét is velük, úgyhogy ha érdekel a mongol metal, akkor hajrá, The Wu, voltok srácok, de tényleg nem az. Bár nagyon hasonlít. Jól összebaszasztok itt a motor. Poland, hello! Na srácok, találkoztunk 2 lengyellel,
ők egy várossal vagy egy településsel tovább lesznek megszállva éjszaka, és cseréltünk kontaktot, és együtt fogunk átmenni hónap a határon. Ismerik a lengyeleket, akik Magadánig indultak, csak aztán nem értek el, küldtünk nekik egy közös fotót, mert ugye mi is beszéltünk ott velük annak idején, mikor még tervezgettük, hogy oda megyünk, de milyen jó, hogy nem oda mentünk. Na, elméletileg 8 perc a szállás, egyet pihenünk, nyújtózunk, egyet eszünk, és utána fogok neki a motornak, mert meg kellene legyen minél hamarabb. Mekkora kutya nő, tigris mintás. Szia, kuta! Na, itt azért már vannak tömbházak, meg magas épületek, nem csak jurták, egy kínai szerkezet is van. Hű, milyen aranyos teteje van. Kis aranyos, nem is kicsi. Mindjárt nincs hangom, baszket. Kurva hűlés. Automójka. Az most nem kell. Most már nem mosom meg, csak ha nagyon-nagyon összesározom, már nincs értelme. Azért nem olyan bizalomgerjesztőek azok a tömbházak se, így ahogy nézem. Ó, Szenegálból importáltátok a fekvőrendőrt? Ó, nézz oda! Dzsingisz Kánnak a feje. Az azért kemény. Jó, megcsinálták. Na, gyorsan mondjak adatot, de nagyon gyorsan. Azt mondja, hogy 465,4 km 4-es feles fogyasztás, 5 óra 16 perc, 88 km per órás átlag. Na, lássuk, hogy mi van itt. Hello! A little bit tired, but good. We have a reservation for one night. Yeah, this. My friend is coming. Na, bent vagyunk a placon, és jurtában alszunk kisapály. Na testvéreim, az útban a hangom az egyre szarabb. Lehet, hogy majd a végén ilyen néma filmes YouTube lesz, YouTube videó. Megérkeztünk, itt van a jurtaszállásunk, a központban szinte. De nem ez a lényeg, hanem az, hogy itt vannak a vasak, itt vannak a vasacskák ügyesen, és ezen a Huszkvárnál fogok egy kicsit dolgozni, ott az első fékkel hamarosan, csak nézem, hogy hova tudnám árnyékba rakni, lehet beviszem oda. Na mindegy, itt vannak a jurták, azt mondták, akár melyiket választhatjuk, van ott tusoló, meg minden, nem bent. Ez egy kicsivel autentikusabb jurta, mint ahol aludtunk Kirgisztánba, de nézzétek meg belülről. Itt már van valaki. Hey, hello! Na, kisapáim, annyi ágyunk van, azt se tudjuk, hogy melyiken aludjunk. Másik, aki nem horkol. Nem horkolósokat előnyben részesítjük, mi szeretünk horkolni, nem ők. Na, nézzétek meg, itt fenn is azért milyen menő cuccok vannak. Ott a szellőzésünk. És na, azért választottuk ezt, mert ennek csak felét süti a nap, sebben nincsen éppen olyan meleg, mint ott a másikba. Na, gyorsan eszünk, mert még a reggelivel vagyok, Attila még azzal se. És kicsit szusszanunk, várjuk, hogy a nap egy kicsit valamerre mozduljon, és utána jöhet Ragnar és a szervizelés. 1 óra múlva Ejszé. Üdv innen a jurta szervizből, a hangommal már nem leszek énekes. A lényeg az, hogy elfogytak az első fékbetétek, és itt vannak az újak, készültem, hátsó is van, de azt most nem kell cserélni, és gyorsan ki fogom cserélni, mert most már tényleg nagyon szarcsi, és azért még kell menjünk sokat, semmi nagy extra nincsen benne. Van itt 2 darab biztosíték, csak ide, ahogy be kell még nem baj. Várjál csak, de én több veszem. Nagyapám mindig mondta, fiam, légy okos, mert hülye elég van. Na. Hát ott a csefem ott 450-et vettem, most csak egy fejtárcsa van ennek. Igen. Ez valami közben úgy csípja a lábam szárát. Szóval. Tele. Egy. Ez ilyen biztosíték. Tegyed már valahol, miért állj meg. Ide teszem ne. Egyes.
Még egyes. Gyere már ki. Hát gyere már ki. 2. Nem egy óriási nagy kaland, de jó, ha tudtok ilyeneket, mert az úton még mindig, hogyha bajba kerülsz, jól jöhet. És mindenképp vigyetek magatok a fékbetétet, mert ez könnyű kicserélni, vagyis relatív könnyű, de például most itt nem kaptunk volna a fékbetétet Biztos, a hogy nem. városba. 100%. És a másik, azt képzeljétek el, hogy ebben még a gyári fékbetét van, ami most jelenleg mindjárt 37 000 kilométerben van. Az azért... Na jó, de te nem fékezol, csak gázolsz. Igen, én csak húzom a gáz szerencsére, úgyhogy mondjuk ennek jó lett volna egy hosszabbító ennek a kulcsnak, de most már megoldjuk így. Hát olyan nagyon nincsen elkopva, nem tudom, hogy mutassam, hogy látszódjon, de azért ha már itt vagyok, kicserélem, otthon úgyis kicserélném, de nem is új, azért 37 000 kilométer, az a barátok közt is 37 000 kilométer. És... Mennyire része volt a barátok köznek sok? Hát igen, lehet nem volt pont 37 000, de lényeg az, hogy az ide ügyes. Magyarázd, hogy mit csináltál, elnyom vissza. Ja igen, a dugattyukat, ez a nyereg, itt van benne a dugattyú. Amúgy ezek J. Huan fékeknél látszik ott a logón is. Jó, spanyol a Brembo gyár, Igen. megvette. Jó, De most Brembo teszel. most John Brembo következik. Jó lenne egy kis fék pucoló spray, de hát ez sajnos most itt nekünk stockon nincsen. Kumisz, nem? Kumisszal belocsoljuk majd a végén, igen. Hát csak ez még De ki mondhatja magáról Mongóliába fékbetétet cserélt egy autó mellett? Hát egy páran, de nem sokan szerintem. Ez meg is van. Attila mindjárt ide mutat. Húzom vissza, most nincsen nálam nyomatékkulcs, de meghúzom, de csak ésszel, többet ésszel, mint erővel. És nagyon fontos a végén, ne felejtsétek el felpumpálni a féket, de egyszer megcsináljuk másik oldalon is. Ugyanez van másik oldalon is, ugyanilyen mocskos lesz a másik oldalon is, és ami még fontos, hogy ezt a két pisz biztosítékot ne felejtsétek el visszatenni, mert ez fogja meg másik oldalon a csavar. Sikerült a művelet, mindjárt mutatom, hogy milyen szép Ferrari tűzpiros fékbetétjeim lettek a Brembótól, és azt is mutatom, hogy ez egy olyan Brembo fajta, ami már volt a Mónika Show-ba is. Úgy hívják, hogy... nem tudom, látjátok, Sinter! Sinter vagy? Hogy mondta Ági, Vámpir Ági. Na, mutatom a Frankót. Azt mondja, nézzétek csak. Kár, hogy nem volt egy kis fékpucolóm, de a lényeg az, hogy ki van szép pirosra cserélve ügyesen a fékbetét. Látszik-e onnan? Nem, de ott belül igenné. Milyen szép piroska. Ó, kezdődik. Jó, meg is fogta. Kíváncsi leszek, hogy sikerült. Reméljük, hogy most már sokkal jobb fékem lesz, nem lesz olyan kemény a fékkar. És ezzel most már tuti hazaérek. Viszont egy jó tanács, a régit tegyétek el, mert még a szarból kiszedhet szép magyarul. Nekem hátul van egy szett új fékbetét hátra, plusz egy szett régi is, hogyha véletlenül, sose lehet tudni, de legyen. Hátul nem kell cseréljek, mert a túra előtt cseréltem, és nem fékeztem olyan sokat a hátsóval. Máskor azzal szoktam, de most inkább az elsőre koncentráltam. Na, igazából ennyi. Ha még valami van, mutatom, hogyha nem, akkor like, feliratkozás, és holnap lépünk át Oroszországba. Tudom, hogy rövid lett a mongol kaland, mi is így terveztük. Sokan kérdeztétek, hogy mi a baj, milyen járvány van, száj- és körömfájás járvány van állatokra. Nekem a torkam fáj, nem a körmöm, nem a szájam. És a lényeg az, hogy mivel ez a világ egyik legnagyobb állattartó országa, ezért itt nagyon komolyan veszik, ezért van az a sok ellenőrzés, meg az a sok ilyen fertőtlenítés, meg ilyesmi. És ezért megyünk át Oroszországba, és irány Novoszibirszk, amit kb. Olyan vasárnapra érünk el, ma pedig csütörtök van, és ott majd kitaláljuk, hogy hogyan tovább, lássuk, hogy a benzinekkel mi a helyzet, meg velünk mi a helyzet, és hogy érünk aztán majd Európába és onnan haza.